Hát nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Zöldpadonban, a volt Zöldpadon területén. Legelőször is a vendégeinket. Engedjétek meg, hogy mindenkit bemutassak. Honnan kezdek? Baloldalról kezdek. Baloldalról kezdek, ha már... Ceglédi Csaba, szombathelyi politikus, és arról híres, hogy a jelenlegi kormány minden eszközzel megpróbálja ellehetetleníteni. De ő nem hagyja magát. És hogy szabad lábon van. És hát majd ezt kiderül, hogy most éppen örülünk, hogy egyáltalán el tudott jönni, igen. Mellette ül Németh Angéla, 15. kerület polgármestere. Mellettem Komlósi Réka ül, aki le fogja vezényelni nekünk ezt a fórumot, és az Zöldtárs Mozgalomnak a tagja. Jobbra mellette Megyeri Ferenc, a Hétköznapi Csalódások együttes frontembere. Köszönjük. Mellette Kalmár Szilárd, szociális munkás és a Munkások újságának a főszerkesztője. És jobb oldalt pedig Székely Tamás, a Vegyipari Dolgozók Szakszervezetének elnöke és a Magyar Szakszervezeti Szövetség alelnöke, és nem a testvérem, de nagyon sokat szoktunk együtt dolgozni. Én pedig Székely Sándor vagyok, a Magyar Szolidaritás Mozgalomnak az elnöke, parlamenti képviselő. Szeretettel köszöntelek benneteket is, köszönjük, hogy eljöttetek. Mielőtt elkezdjük, én egy percben elmondom, hogy a rendezvény az tényleg rendhagyó, nem a Városligetben van, itt ezt észrevettétek, hiszen itt vagytok. Szóval minden elmével próbálunk egy kicsit olyan május elsőt csinálni, ami nem a szokásos, nem feltétlenül csak a sör vagy a virsli, bár ezek nagyon fontosak is, mi is megettük már az adagunkat, hanem hogy egy picit megújítsuk, kicsit kihozzuk a Városligetből, abból a hagyományos és egyébként megtartandó helyről, egy kicsit kihozzuk a történetet a városba beljebb, szimbolikusan is, meg térben is, és hát az sem véletlen, hogy majd a fórum után elkezdődnek a koncertek, és a végén oda Hétköznapi Csalódások zenélni is fog, és nem csak beszélni. Nagyon-nagyon fontos megemlítenem, hogy ez egy első rendezvény, mi ezt hagyományteremtésnek szánjuk. Nyilván nem mindig lesz szerdán, és nem mindig lesz egy Európa Parlament és egy önkormányzati választások kellős közepén, úgyhogy lesz, amikor ez több napos lesz. Most ez egy első rendezvény, mi is tanuljuk, elméletileg minden hibát elkövettünk, amit lehetett, de ahhoz képest nagyon jól állunk. És még azt szeretném mondani, hogy ez az egész rendezvény, az a, nincs itt most a Huszti Andrea, de ő a Huszti Andreának az ötlete, úgyhogy, és az ő szerelem gyereke, úgyhogy ő a mi szervezetnek az egyik tagja, szervezeti igazgatója, egyik lelke, és hát ő az, aki hát kierőszakolta, hogy ezt megcsináljuk, hál' Istennek, és ezt most már csinálni is fogjuk minden évben. Én köszönöm szépen, hogy ezt most így végighallgattátok, és átadom a szót Komlósi Rékának. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit, sziasztok! A menetrend úgy fog kinézni, hogy én felolvasok egy hírt, tekintettel arra, hogy egy mikrofon van, én felolvasom a hírt, körbeadom, és akkor mindenki elmondhatja a magáit a hírekkel kapcsolatban. Tehát, és ez egy ilyen nagyon laza, kötetlen beszélgetésnek indul majd, hát meglátjuk, mivel fog alakulni. Én azt mondtam a résztvevőknek, hogy bátran mondják el a véleményüket, ne fogják vissza magukat. Szóval, az első hírunk így hangzik. Kázsler bemutatta az új egészségkultúrát, a 10 parancsolat helyett az óvodások kapták a főszerepet, írja a 444.hu. Végig turnézte a közmédiát hétfő reggel az emberi erőforrások minisztere, hogy mindenki megtudhassa, egy új egészségkultúra küszöbén áll az ország. Ennek lényege, arra koncentrálunk, hogy elkerüljük a betegségeket, minél később alakuljanak ki. A tervből kimaradt a 10 parancsolat betartásának fontossága, pedig korábban Kázsler annak komoly egészségmegőrző szerepet tulajdonított. Az is kiderült, hogy az óvodásoknak komoly szerepet szán a kormány az új egészségkultúrában. Azt írta a 444.hu, hogy nem csak az egészséges életmódot, táplálkozást és mozgást ismertetik meg a korosztállyal, hanem egyfajta jelzőrendszerként is támaszkodna rájuk a kormány. Pontosabban, óvodáskorban megismerkednek bizonyos jelekkel, tünetekkel, panaszokkal, és észreveszik a szülőn, nagyszülőn, akkor felhívják rájuk a figyelmet, nyilatkozta a miniszter. Ki szeretné kezdeni? Ássuk el! Jó! Tamás!
Hát én a miniszter úrnak azt javaslom, hogy inkább a kórházakban túrázzon, és nézze meg azt, hogy milyen állapotban vannak ma Magyarországon a kórházak, és akkor lehet egyéb hülyeségek helyett inkább az újabb és újabb egészségügyi modell helyett végre egy normális egészségügyi rendszert kidolgozni. Hát szerintem Kásler maga egy politikai gumicsont, akit azért dobtak be nekünk, hogy a valós problémák helyett rágódjunk az ő hülyeségein, mert hogy egy olyan típusú ember ő, aki szerintem normális dolgot nem tudom mikor mondott utoljára, és ez is tökéletesen illeszkedik ebbe a sorozatba. Valóban az ellenzék, meg az ellenzéki mozgalmak legnagyobb feladata az kéne legyen, hogy tereljük már vissza a szót a valós problémákra, és az egészségügyre például ilyen szociális munkásként látom azt, hogy lényegében hogy halálgyárokként működnek a kórházak. Nem azért, mert az egészségügyi dolgozók meg az orvosok úgy akarják működtetni, hanem azért, mert olyan körülményeket teremt ez a kormány. Hát én ajánlom Moldova Györgynek ezt a több részes riportkötetét a kórházakról, illetve a magyar egészségügyről, ami néhány évvel ezelőtt jelent meg, azért ez egy elég érdekes olvasmány. Egyébként megint jönnek az Fidesznek ezek a légbuborékjai, ezek a, amikor nincs konkrétum, akkor van helyette biblia, meg nem tudom, ezek a ködös dolgok. Hát szóval, na ez a Fidesz, de szerintem ezt megszoktuk már, úgyhogy ennyi. Igen, hát úgy tűnik, hogy az a helyzet, hogy ők is látják, hogy lassan nem összeomlik az egészségügy, hanem megszűnik, és hát akkor nincs más bátra, mint nagyon erősen hinni abba, hogy majd valahogy égi áldással megúsztuk a 21. századi betegségeket. Egészen elképesztő az a helyzet, ami most ugye, tehát viccet félretéve, ami van az egészségügyben. Gyakorlatilag ugye mi mindannyian tudunk mondani a saját életünkből is példákat arra, hogy hát aki a jó Isten mentsen meg sajnos néha minket attól, hogy bekerüljünk a kórházba, és nyilván ha betegek vagyunk, bekerülünk, csak hogy nem biztos, hogy ott és nem az ápolók és nem az orvosok hibájából, hanem egyszerűen már annyira nagy az emberhiány és annyira az ember és eszközhiány, meg mindenféle hiány, hogy már nem tudják ellátni normálisan a dolgokat, és hát akkor nem csodálkozom, hogy az óvodásokat kell, tehát oda jutunk, hogy az óvodásokat kell elkezdeni megtanítani arra, hogy mit kell tenni akkor, hogyha a nagyapa rosszul van. Hát elég szomorú. Én az óvodások környékéről közelíteném meg, hogy az egészségügyet kiveséztétek már elég szépen. Az óvoda, iskola és a környékén való kampányolás ebben a 15. kerületben már a volt képviselőjelölt, meg volt polgármesterjelölt, fideszes polgármesterjelölt, képviselőjelölt, hát kétszer már belebírt bukni, hogy óvodában, iskolában kampányolt, iskolában, bocsánat, óvodában nem, még oda nem mentünk le, de iskolában már többször kampányolt, többször el is veszelte a választási bizottság akkor, szóval én azért nem tolnám itt a gyerekekre a történetet, hogy ő gyógyítson, vagy ő állapítsa meg adott esetben a szülőről, nagyszülőről, hogy neki valami baja van. Ettől függetlenül persze, mint család, figyeljünk egymásra, tehát én azt mondtam, hogy nem, csak nem gondolnám, hogy az óvisnak kellene a nagypapát, nagymamát meggyógyítani. Én pedig a következő hírt várom, mert csak becsület sértésére alkalmas dolgokat tudnék mondani, hogyha az egészségügyről kellene beszélnem, úgyhogy én vissza is adom a mikrofont. Lesz olyan téma, amivel... Igen. És úgy tudjátok, hogy itt van a Hír TV-nek a kamerája, és nagyon kell vigyázni itt az elhangzottak. Jó, akkor lépjünk túl, lehet, hogy akkor a Csabánál fogjuk kezdeni a következő kört. A következő hír az úgy hangzik, hogy a Nemzeti Választási Iroda elnök helyettese szerint nekik nem dolguk a választások tisztaságán őrködni, nyilatkozta a Népszavának. Az elnök helyettes elismerte, hogy munkatársaik legfeljebb azt tudják ellenőrizni, hogy az aláírásokat hiteles, az MVI által kiadott ajánlóíven adták ele, illetve hogy a papíron szereplő ajánlók valóban az adott választókörben élő választópolgárok. Azt, hogy tényleg ők maguk írták-e alá a papírt, vagy csak valaki átmásolta az adataikat, már nem áll módjukban ellenőrizni. Nem vagyunk írásszakértők, 3 nap alatt senkinek se kapacitása, se
se tudása arra, hogy a szignók hitelességét megvizsgálja. És akkor még tovább ment. Gávai azt is elismerte az MV-nek, semmilyen eszköze nincs a határon túli választók névjegyzékében szereplők ellenőrzésére. A már regisztrált külhoniaknak leveleket küldtünk, amiben felhívtuk a figyelmüket arra, hogy szerepelnek a névjegyzékben, és ha valamilyen adat változott, azt jelentsék be, mondta Gáva. Vagyis a halott lesz szíves maga bejelenteni az elhalálozását, írja a Népszava. Akkor Csaba. Választójoggal is foglalkozó jogászként én csak azt tudom mondani, hogy a választási törvény megváltoztatásához le kell győzni a Fideszt, és a Fidesz legyőzésére szerintem többünknek még nincsen meg a receptje, talán a választók egy idő után megunják. Leghamarabb majd most 26-án és mondjuk ősszel nagyobb önkormányzatok itt a budapesti kerületek esetében is, meg nagyobb városokban, mint Szombathelyen. Ugyanis a Fidesz úgy alakította a választási törvényt, hogy gyakorlatilag szétpolarizálja az ellenzéket, és az ajánlásgyűjtés intézményét is az ajánlószervények helyett azért találták ki, mert pontosan tudják, hogy könnyebb csalni az ajánló íveknek a gyűjtésével, és azért az beszédes, hogy neve nincs pártok gyűjtenek össze nevetve 10-20-30 ezer meg még több aláírást, hát azok a neve nincs pártok, akik 10-16 ezer ajánlást adtak le múlt héten, hát én szívesen megkérdezném tőlük, hogy az utcai jelenlét nélkül milyen adatbázisaik vannak, illetve a Gulyás Márton, ha jól mondom a nevét, videója, amit készített azokról a pártokról, akiknek köszönhetően például Kunhalmi Ágnes kikapott Budapesten, ugye ezek a fiktív neve nincs pártok gyakorlatilag saját több százezes aláírásokat raktároztak be, és ezeket gyűjtik össze. A Fidesznek meg az a fő lényege, hogy az ellenzék pedig megosztott legyen, ehhez pedig a jogszabályi feltételeket megteremtették. Egy példát hadd mondjak el, hogy egészen addig nem lesz tisztességes a választásoknak a rendszere, amíg egy Kolozsváron vagy egy Birminghamben élő magyar állampolgár másképpen tud szavazni. Én nem tudok és nem is akarok jogászként magyar állampolgár és magyar állampolgár között különbséget tenni, hanem az a Magyar Alkotmánybíróságnak a szégyene, hogy másképp szavaz egy Erdélyben élő magyar állampolgár, honfitársunk, meg másképpen szavaz egy Németországba, vagy akár Ausztriában élő magyar állampolgár, és ezt a Fidesz azért csinálta, hogy ezzel is torzítsa a választás eredményét. Úgyhogy az a rossz hírem van, hogy ezzel a rendkívül rossz játékszabályok mentén kell a Fideszt legyőzni, de van rá példa, hogy legyőzhető, hiszen egy ellenzéki kerületi polgármester asszony ül mellettem, úgyhogy azért vannak élő példák a Fidesz legyőzésére. Így legyen októberben is. Így lesz, azt mondja Csaba, így lesz. Kicsit lelőtte, amit szerettem volna mondani. Én is erre a Gulyás Márton által készült filmre gondoltam, így amikor olvastam ezt a hírt, hogy azért ott beismerni a választási iroda vezetőjének, itt meg ugye a helyettesnek, hogy egyébként meg pont nem tudjuk az aláírásokat ellenőrizni, ez szerintem mondjuk egy ilyen lemondás közeli állapot. Tehát ha még így is van, ő úgy gondolja, hogy így is van, akkor azért nem biztos, hogy én ezt elvállalnám jó szívvel, ezt a funkciót, hogy hát igen, egyébként mondjuk az orrunk előtt csalnak, és ott csak azt tudják ellenőrizni, hogy tényleg azon az íven történt az ajánlásgyűjtés, és ezért szomorú, hogy megváltoztatták ugye a kopogtató cédula gyűjtést, hát fehéren, feketén, vagy mit, zöld volt, meg rózsaszín volt, meg nem tudom milyen színűek voltak, azon egyszer ajánlhattál valakit, és akkor úgy ment az ajánlás a maga útján. Én azt sem tartom túl jó ötletnek egyébként, hogy több pártot ajánlhatsz, vagy több jelöltet ajánlhatsz esetleg a választásra. Nyilván, amikor elmész a szavazófülkével, akkor egy emberre húzod azt a bizonyos X-et, és nem többre, akit mondjuk adott esetben jelöltél. Úgyhogy, ahogy Csaba mondta, valóban reméljük, hogy októberben a kerületi, meg az országos önkormányzatokban úgy alakulnak a választási eredmények, ahogy azt mi szeretnénk, és akkor talán innen elindulhat egy országos folyamat majd 22-re az országgyűlési választásra. Igen, hát miért is kéne egy nemzeti választási irodának tudnia azt, hogy kik fognak szavazni? Tehát nem is értem a kérdést, hogy ez nekik mi közük van ehhez. Hát, egészen elképesztő a helyzet. Nyilván a Fidesz pontosan tisztában van vele, hogy ugye minden ellenkező állítással szemben ugye azért ők bajban vannak, hogyha majd egyszer az ellenzék összeszedi magát és nem dirib darabokban indul, hanem normális és jó együttműködésekben, ahogy azt a választási törvény előírja, és tényleg egy együttműködésben ne leszünk, akkor a Fidesznek nagyon-nagyon komoly problémái lesznek, mert
a magyar ellenzéknek, ugye ennek a sok-sok pártnak és szervezetnek közel annyi szavazója van, mint a Fidesznek, úgy, hogy dirit darabokban van, és még egymást is folyamatosan bántjuk adott szituációkban. Szeretném nézni, a Magyar Szolidaritás Mozgalmában sose lesz rész, de hogy szóval a Fidesz tudja, hogy itt baj van, és hát ezért teszik ezt meg, és ezért lehetséges az, hogy az MVI nyilvánvalóan egy ilyen nyilatkozat után egy akárki vezeti ezt a hivatalt, föl kéne állni, megköszönni a munkáját, és valahol máshol kellene dolgozni, hát ő nem mondhat, ha ez kiderül, a skandallum, ha ez kiderül, akkor új választásokat kell kiírni. Tehát, hogy itt egy ilyen nyilatkozatnak egy normális országban következményei lennének, jelen pillanatban ez nincsen, őszintén szóval mi azért is dolgozunk, hogy itt azért legyen egy olyan ország majd, ahol ha valaki ilyen pozícióban ilyet nyilatkozik, akkor az másnap már ne dolgozzon ott. Mindig furcsák ezek a hivatalvezetők, akik ennyire hatalomhoz simulva nyilatkozgatnak. Most az a helyzet, hogy valóban lehetséges az, hogy a Fidesz alakította ezt a rendszert, de azért ennek egy kicsit ellen lehetne állni, ha valaki úgy gondolja, hogy ez nem helyes. Viszont, hogyha valóban be akar vastagon nyalni a Fidesznek, akkor nyilván nincs dolga ezzel, akkor semmi probléma, és akkor mehet minden tovább. Tehát ez itt a probléma, mert ha nem ért egyet velük, akkor tényleg le kellene mondaniuk, vagy mondania, ha meg egyet ért vele, akkor valóban akkor azt csinálja, ami a dolga. Tehát vastagon benyol a Fidesznek. Én tavaly a választási kampányban jártam a kerületemet, Józsefvárost. Szembetűnő volt, hogy az emberek értetlenül néztek ránk, mert hogy senki nem kopogtatott. Senki nem járt ajánlásokért. Nagy tömbházakban futottam össze talán LMP-s gyűjtővel, aki maga a jelölt volt egyébként a kerületben. Ehhez képest pikpak mindenki leadta az ajánlásokat, és nagyon gyorsan túl volt ezen a dolgon. És aztán emlékszünk, hogy április 8-ára a második kör volt. Volt egy hangulat. Mindannyian azt éreztük, hogy itt azért, ha nem is, de valami történni fog, valahol át fogunk billenni, mert mindenhonnan ez a visszajelzés jött, és nem csak azért, mert hogy ilyen közösségekben mozogtunk, mert ez volt a közhangulat. És aztán estére mi történt? Bejöttek az adatok, és egyszer csak valahol lekapcsolódott valami, és aztán kijött egy Fidesz kétharmad. Aztán nem sokkal később nagyon fontosnak találták nagyon gyorsan megsemmisíteni az összes szavazólapot. Tehát én azok közé tartozom, akik ebben az országban kicsit az egész rendszer legitimitását kérdőjelezik meg. Tehát könnyű itt arra mutogatni, hogy meg vagyunk osztva, meg nem tudom én micsoda. Itt nagyon sok olyan dolog van, és pontosan ez a hír is arra mutat rá, amelyek a rendszernek, az a választási rendszernek a legitimációját kérdőjelezik meg, és talán fontos feladatunk volna az, hogy meg is kérdőjelezzük ezt. Hogy valóban, hány külföldi szavazó van, hogy jönnek a szavazatok, hol tűnnek ezek el, miért természetes az, hogy majdnem 100%-ban a Fideszre jönnek ezek a szavazatok, és a többi, és a többi. Mert én nem tudok azok közé tartozni, akik azt mondják, hogy ezen a pályán kell legyőzni őket. Ezen a pályán, ugye nem is tudom, hogy hol volt Magyarországon vidéken egy focipálya, amit egy domboldalba csináltak. Ugye poénból. Hát ez a választási rendszer, ez totálisan így néz ki. És mi ellenzékiek küzdünk és megyünk és próbálunk gólt rúgni, úgyhogy esélyünk nincs arra, hogy még labdát is fölvédjük ezen a domboldalon. Én két részből közelíteném meg ezt a kérdést. Az egyik a politikai rész, és akkor ugye második kérdésből az is látszik, hogy ez az ország nem működik. Ugye az elsőből látszott, hogy az egészségügy nem működik. Ebben a kérdésben meg az látszik, hogy egyáltalán az alapjai ennek az országnak, hogy egy demokratikus választást le lehessen bonyolítani, nem működik. Ha pedig szakszervezeti vezetőként a munkavállalói oldalról nézem, akkor, hogyha egy munkavállaló a munkahelyén nem tud teljesíteni, vagy nem hajtja végre azokat a feladatokat, amelyek a munkaköréhez tartoznak, akkor pillanatokon belül elbocsátják. Tehát ez a kérdés vetődik föl ebben az esetben is. Ugye azért volt itt olyan kezdeményezés ezzel kapcsolatban, hogy a szavazó körökben minél több olyan számlálót betenni, akik az ellenzéki oldalon állnak, és ugye nem hiába van most ez a kezdeményezés, és hogy számoljunk el együtt. Erről mi a véleményetek, hogy ez mennyire segítheti a választások tisztaságát, vagy ez csak egy ilyen
hanvába dőlt kísérlet. Én szerintem ez egy fontos dolog lehet, tehát mindenki ilyen azzal a lehetőséggel, hogyha a körzetében van arra mód, hogy a szavazott körzetben aktív tevékenységet végezzen, akkor azt mindenféleképpen tegye meg pontosan ezeknek a hibáknak a kikerülése érdekében. Ez az egyik legfontosabb dolog volna, hogy valamennyi szavazókörben. Tehát azért emlékezzünk már rá, hogy legutóbb is voltak helyek, ahol valahogy az összes ellenzékre leadott voks érvénytelennek minősült. Tehát azért ezeket csak így lehet elkerülni. Igen, jó ötlet egyébként, hogy aktivitásra kell, kell sarkalni az embereket. Én lehet, hogy nem megyek. Nem, egyébként nem tudom, hogy mennyire az emberek dolga ez, nem tudom. De nyilvánvaló, hogy ennyire lejt a pálya, akkor valamit kell csinálni, de ezt most így nehéz. Nem tudom, de egyébként jó ötletnek tartom. Igen, hát az a helyzet, hogy mindenképpen kell csinálni, mert elképesztő mennyiségű szavazókörben nem voltunk ott, vagy csak egy ellenzéki volt, és mit tudom én, 10 fideszes, tehát valahogy ez az arány. Ezek jellemzően a kisebb városokban, a kisebb településeken voltak, de még a nagyvárosokban is volt gond. Tehát ez egy óriási probléma, és ez én is csak azt tudom mondani mindenkinek, hogy menni kell. Tehát ez most nem az, hogy mert én nem tudom, kicsoda vagyok, de én is be fogok ülni, tehát hogy ezen nem újjon. Akinek kell, és akinek tud erre szánni egy napot, ez nagyon fontos dolog, mert hát enélkül tényleg az van, hogy elmennek egy faluba, vagy egy település részen szavazni, nincs ott ellenzéki szavazatszámláló, akárjának történhet. Még akkor is egyébként megpróbálkoztak vele, amikor ott voltak a mi idézőjeles embereink, tehát a mi kollégáink, még akkor is megpróbáltak trükközni egyébként, de nyilván úgy nehezebb. De ha nincs ott senki, akkor falvak, meg mondom, település részek veszhetnek el a ellenzék részéről. Ebben az ügyben egyébként nálunk a 15. kerületben a tavalyi két választás során megvolt az együttműködés az ellenzéki pártok részéről, tehát ahol valamelyik párt nem tudott delegálni, akkor ott kisegítettük egymást, hogy akkor mondjuk kettő legyen egy-egy szavazókörben, legalább két ellenzéki delegált. Én családilag jelentem, hogy nálunk a családnak a kétharmada elmegy a szavazókörbe delegátnak most 26-án, hát majd októberben meglátjuk, mert ugye akkor térítettek lesznek, hogy akkor kiesnek ebből a körből. De a viccet félretéve igyekszünk, ott leszünk, köszönöm Edit, de a viccet félretéve valóban remélem, hogy sikerül ebben is az összefogás az ellenzéki pártoknak, hogy legalább tényleg mindenhol, és tényleg a nagyvárosokról, vagy adott esetben mondjuk Budapest kerületéről beszélünk, hanem a kis településekről, ahol nem megbántva senkit, de mindenki tudja, és szociális munkás kollega pedig különösen tudja, hogy működnek kis településeken a polgármesteri hivatalok, a polgármesterek adott esetben, vagy éppen a választási bizottságnak, vagy a szavazatszámláló bizottságnak a tagjai, választási bizottság tagjai is lehet, de inkább a szavazatszámláló bizottság tagjai. Úgyhogy mindenképpen ott kell lennünk, és figyelni kell arra, hogy ne történjen semmi olyan csúnya dolog, aminek nem kéne, hogy történjen. Én csak röviden azt tudom mondani, hogy a munka részét nem szabad elfelejteni. Tehát bele kell tenni a szavazóköri delegátok összegyűjtésébe is a melót, mert sokan elfelejtették, hogy mi a munka. A Fidesznek meg sajnos az erőforrása, így mondjuk az emberekre is megvan a pénze. Szombathelyen 1000-1500 forintos nettó órabérben jártak gindazisták az EP választás első két hetében a Kubatov listát frissíteni. Eszük ágában nem volt egyébként aláírásokat gyűjteni, hanem mentek végig egyesével a lakásokon, és a Derkovics lakótelepen, ahol én is lakom, ott azért a rendes balos szavazók közül többen is hívtak engem, hogy miután elzavarták ezeket a fideszes gimnazistákat, azt követően látták a kukucskálón keresztül, hogy a jegyzetelnek az adott lakásban, adott lakásból elküldését követően jegyzeteltek ezek a fideszes aktivisták, hogy följegyzetelték, gondolom, hogy akkor ellenzéki szavazó lakik a lakásban. A másik pedig, hogy valaki egy polgármester jelölt, egy közösség meg akar nyerni egy budapesti kerületet vagy egy várost, akkor hogy akar nyerni, hogyha a szavazóköri delegátokat sem tudja megszervezni? Hogy fogja tudni vezetni 5 évig azt a települést, hogyha nem tudja összegyűjteni azt a 60-70-80 embert, aki a szavazókerületekben vagy a szavazókörökben megszámolja
a szavazatokat. Úgyhogy én ezért mondom, hogy persze nem, nincs túl jó állapotban a baloldal, és nagyon sok ember reményvesztett és az aktivitását elvesztette, de ha valaki nyerni akar, akkor igenis mindegyik szavazókörben legyen ember, mert papír alapú a szavazatszámlálás, tehát központilag elektronikusan elég nehéz csalni, hogyha a jegyzőkönyveket, amelyeket az összes szavazóköri delegátnak alá kell írnia, hogy ezekben a jegyzőkönyvekben nem lehet csalni, úgyhogy ott kell lenni az összes szavazókörben, úgyhogy én is arra buzdítok mindenkit, hogy vigyen magával még egy embert a szavazókörben. No, ha már munka, és ugye május 1-e a munka ünnepe volt eddig, legalábbis nálunk nem a munkát ünnepeljük, de azért beszéljünk egy kicsit a munkáról. A 24.hu azt írta a minap, hogy dől a lé a magyar melóshoz, ez egy nagyon rövid hír lesz. Februárban bruttó 345.900 forint volt az átlag kereset az országban, de ebben az 1-4 főt foglalkoztató vállalkozások nincsenek benne, szóval ha azokat is beleszámolnánk, akkor kisebb lenne a tényleg a teljes országra jellemző átlag kereset. Na hát akkor a kérdés az, hogy ti hogy látjátok? Biztos beleszámolták. Akkor a szakszervezet, ez egy húsba vágó kérdés. Ugye Churchill mondta azt, hogy az a statisztika, amit én mondok, és hát ebbe a kormány propaganda eléggé erős a megfelelő forrásaival és a magyar nemzettel az élen. Nyilvánvalóan látszik az, hogy az a fajta hazugságkampány, ami kifejezetten a bérre vonatkozik, az igen komoly feszültségeteket okoz. Ugye két éven keresztül 40%-kal nőtt összességében választási propaganda eszközként a minimálbér és a garantált bérminimum. Ennek köszönhetően tolta föl a béreket. Az is látszik, hogy az a fajta gazdaságpolitika, amit ez a kormányzat művel, az nem a hozzáadott értékű beruházásokat támogatja, ebből adódóan az olcsó munkaerő az elsődleges cél a befektetők számára. Ebből kifolyólag nagyon nehéz lesz ezt a fajta bérnövekedést továbbiakban fenntartani, hogyha egy olyan összeszerelési üzemcsarnokot akarnak ebből az országból csinálni, mint amit az elmúlt 8-9 évben ez a kormányzat támogatott. Ez az egyik dolog. A másik dolog, hogy valóban az a központi statisztikai hivatali adat, amit most publikáltak, az nem tartalmazza a kisebb, tehát az 5 fő alatti foglalkoztatotti létszám béradatait. Ezért leszek én nagyon kíváncsi, hogyha végre most már a pénzügyminisztérium, korábban nemzetgazdasági minisztérium eddig titkolt adata végül is hozzáférhető lesz, és abból ténylegesen ki lehet számolni azt az adatsort, amiből meg lehet állapítani, hogy ma Magyarországon valóban mennyi az átlagkereset. Ez az egyik dolog. A másik dolog, hogy az átlagkereset tekintetében is nagyon csalók az adatokkal való játék. Egyrészt látszik az, hogy a tavalyi év kifizetései, tehát prémium kifizetései, és itt elsősorban a menedzsment világot értem, az nem decemberben, hanem januárban, februárban történt az előző gazdasági évre vonatkozóan, és ezért is megdobta egyébként az átlagot, mert ha azt nézzük, hogy ma Magyarországon a munkavállalókat besorolva a felső vezetéssel együtt a kereseteket vizsgáljuk, akkor a minden egyes munkahely felső keresőinek, tehát a magasan jövedelmű keresőknek a 10%-a bérösszegben meghaladja az ugyanazon cégen dolgozók 40%-ának összkereseti számát. Remélem érthető volt, amit mondtam. Tehát ez egyébként elképesztő. Ez az egyik dolog. A másik dolog, hogyha a régióban nézzük a keresetek alakulását, akkor is nagyon érdekes az a fajta propaganda, ami olvasható különböző médiának nevezett forrásoknál, hogy nagyon-nagyon
lehet azzal érvelni, hogy a bérek az elmúlt időszakban Magyarországon jelentősen nőttek, a reálkeresetek, számszakilag ez egyébként így van, tehát nominálisan, de ha a régiót nézzük, akkor ott kullogunk az utolsó, visegrádi országok a tekintetében az utolsó helyen, és ha az Európai Unión belüli adatokat nézzük, akkor Románia és Bulgária után mi vagyunk az utolsó harmadikok. Tehát azért ezzel kellene számolni, és most már végre le kellene vonni azokat a következtetéseket, amiket a szakszervezetek most már hosszú idő óta mondanak, hogy ténylegesen a keresett növekedés az nem csak a minimálbér hatásait kell vizsgálni, hanem igenis csökkenteni kell a munkára rakódó terhet, és nem most szerintem nem a munkáltatóknak a terheit kellene csökkenteni, hanem további személyi jövedelemadóval csökkentésre van szükség. Szerintem aki ebben az országban él, az pontosan tudja, hogy ez mekkora kamu. Nem érdemes ezzel igazából foglalkozni, mert nem közel nincs a valósághoz. Az, hogy vannak bizonyos területek, ahol már eléri ezt az összeget, az egy más kérdés. Az elszigetelt tényező a magyar gazdaságban, tehát itt pontosan arról kéne beszélni ennek kapcsán is, hogy a foglalkoztatás területén is egy nagyon súlyos válsághelyzet van kialakulóban. Ennek az egyik legfontosabb eleme az, hogy az elvándorlás miatt, tehát a munkaképes, keresni és dolgozni akaró emberek jelentős része, 500 és 600 ezer fő közötti populáció eltávozott szociálisan, emigrált ebből az országból, és az ő pótlásukra nem egyfajta bérnövekedés a válasz, nem egyfajta átgondolt stratégia, hanem egyrészt az ilyen kamu jellegű bemondások, hogy most már ennyi meg annyi a pénz. Másrésztről nincsen olyan ellenlépés például, hogy a válságövezetekben élőket próbáljuk meg bevonni a munkaerőpiacra. Én szociális munkásként látom, hogy semmiféle próbálkozás nincsen arra, hogy mondjuk azok, akik tartós hajléktalan létben élnek, azokat próbáljuk visszaintegrálni a munkaerőpiacra. Nem. Most mi a legújabb, ami szintén egy ilyen botrányos dolog lesz szerintem rövid időn belül, az, hogy nagyon intenzíven felpörgették a külföldi munkásoknak a bevonását a magyar munkaerőpiacra, ezzel természetesen teremtve egy olyan újabb gyűlöletmagot a magyar társadalomba, ami előbb-utóbb robbanni fog. Ezért fontos az például, hogy kommunikáljuk, hogy nem azzal az ukrán munkással van a probléma, aki idejön és létével lenyomja a magyar béreket, hanem azokkal, akik olyan jogi és munkáltatói környezetet teremtenek, hogy ők idejöhetnek dolgozni, ahelyett, hogy Magyarországon keresnék meg a megoldását annak, hogy kik és hogyan tudnak dolgozni. És most itt ugye 348 ezer forintról ne vicceljünk. Tehát mindeközben az euró értéke az mennyire elszállt már. Tehát, hogy nekünk ez még nagy szám, de mindeközben volt egy minimum 25-30%-os infláció, amiről nem beszél senki, csak a krumpli árából látjuk. Én csatlakozom a Szilárdhoz egyébként, mert valóban én azt tapasztalom, én nem is tudom honnan jönnek ezek a számok egyébként, mert például abban a régióban, ahol én lakom, hát szerintem még a felét se éri el ennek az összegnek az, amit itt most a Fidesz propagandában szereplő összegek. Szóval furcsa. Egyébként nagyon egyszerű dolog, ide nem mennének el a fiatalok szerintem, hogyha ezek valós számadatok lennének. Nyilvánvaló nem százezrével emigrálnának, mert egyébként ez valamiféle emigráció, tehát ez nem egy ilyen kalandvágyból való kimenetel, ahogy Orbán Viktor mondta még 2-3 évvel ezelőtt, hanem ez innen egyfajta menekülés ebből az országból. Tehát nyilvánvalóan itt nem érzik jól magukat, mert a fizetés kevés, ez teljesen világos. Úgyhogy hiába hoznak le ilyen adatokat, hát ez maximum csak papíron létezik. Addig, amíg papíron létezik, addig menekülni fognak innen ebből az országból a fiatalok, és ennyi. És mondom, a hazugság lehet végtelen, de a valóság az rácáfol. Csak még egy adatot, de hogy a KSH mondta ezt az adatot, az OECD meg azt mondta, hogy gyakorlatilag 3 millió szegény van Magyarországon, akik épp hogy 125 ezer forintból tudnak élni. Így adom tovább a mikrofont. Igen, hát a Magyarország állapotára jó jellemző, hogy a kormány azt gondolja,
és bizonyos helyeken egyébként tényleg jól gondolja, de hogy tehát azért több helyen nem, hogy hogyha azt hazudják, hogy 347 vagy 27 ezer forint bruttóban az átlag bér, akkor az oké. Okay. Mert hogy az azt jelenti, hogy az már 220 ezer forint nettóban, ami már, ami gyakorlatilag arról beszélünk, hogy 650 euró, ami bérekről beszélünk, ami, hát ugye most én itt mosolygok, de közben ennyi sincs, hát ez nem igaz, ez hazugság, az emberek nem ennyit keresnek, és, de hogy jól hangzik, és lehozzák, és egyébként a, szóval ezt mindenki készpénznek veszi egy csomó helyen, hát igen, igen, hát itt nőnek a bérek, minden oké, okay, de hát ez egyszerűen ugye tudjuk, hogy nem igaz, itt az emberek úgy élnek meg, hogy két munkájuk van, fekete munkájuk van, mit tudom én, a nyugdíjasok általában úgy, hogy támogat mindenképpen, és mindenféle feltétel között támogatniuk kell őket a gyerekeknek, mert különben nem élne meg a nyugdíjából, amit egyébként 50 év alatt gyűjtögetett össze. Ez itt egészen elképesztő ez a történet, és még egyszer mondom, hogy az nagyon jó jelenti az országot, hogy azt gondolja a kormány, hogyha azt hazudják, hogy 340 ezer forint az átlagbér, akkor az jó. Pedig hát az is egy egészen elképesztő. Még a bruttó sincs, azt hiszem, ezer, vagy éppen 1000 euró lenne, de a nettója az a közelében nincsen. És ez is egy hazugság. Kizárt dolognak tartom, hogy Magyarországon ennyi a átlagbér. Fogadóraimon én nem ezt az átlagbért tapasztalom, nem a 349 ezer bruttót. És még csak az sem, amit Tamás mondott, hogy ugye most két év alatt mennyivel emelkedett a minimálbér vagy a garantált bérminimum, mert lehet, hogy megemelkedett, csak nem jelentik be 8 órára a dolgozót. Amíg önkormányzatnak be kell jelentenie 8 órára, és be is jelenti természetesen a dolgozóját, a saját munkavállalóját, közalkalmazottaknál, meg aztán arról inkább ne beszéljünk, mert ugye összecsúszott a bértábla már igen régen. Tehát nekünk be kell jelenteni a dolgozót, neki ennyit ki is kell fizetni, és a járulékait utána ki kell fizetni, de ahogy említettétek, itt a kisvállalkozások nem biztos, hogy bejelentik, mert nem tudják kitermelni. És jönnek hozzám a fogadórára, hogy ők szeretnének önkormányzati bérlakásban lakni. Ha ennyi lenne a jövedelmük, bruttó 349 ezer forint per fő, akkor azt jelenti, hogy nálunk az önkormányzati bérlakásban mindenki piaci alapú lakbért fizetne, ergo 700 vagy 900 forintot négyzetméterenként, hát szomorúan jelzem, hogy nem piaci lakbért fizetnek a kerületben a önkormányzati bérlakásban lakók zöme, hanem inkább szociális, ami 300 forint per négyzetméter, és azt jelenti, hogy az egy főre eső jövedelmük az maximum 66 ezer forint. Tehát nem érezzük ezt a baromi nagy minimálbér és garantálbér emelést, és amit kihozott a KSH, hogy ennyi az összjövedelem, és valószínűleg igen, azok nyomják meg, akik idén kapták meg a tavalyi prémiumot. Elment a hírtében, lehet beszélni. Én azt gondolom, hogy addig nem lesz rend az országban, amíg a kiskeresetőeknek személyjövedelemadót kell fizetniük, hiszen már olyan régen volt, hogy elfelejtettük 9 évvel ezelőtt, ugye 0% volt az alacsony keresetőeknek az esziája, és ugye azzal, hogy egy kulcsossá vált az adó, ezzel gyakorlatilag pont a legkevesebbet keresők, a bérből, fizetésből élő kétkezi munkások visznek az a kevesebbet. Tehát egyrésztről én azt gondolom, hogy teljesen igazságtalan, hogy ugyanolyan arányban fizet személyedelem adót az, aki 1 millió forintot keres, meg az is, aki 120 ezer forintot. A másik pedig, hogy jól jellemzi azért a hazai viszonyokat, hogy Európa talán legmagasabb áfáját fizetjük. Tehát a kis nyugdíjas ugyanazt a 27%-os áfát fizeti meg, mint hogyha Mészáros Lőrinc megyer kumplit venni, bár ezt így nem látom magam előtt, hogy ő vásárolna saját magának, de én azt hiszem, akkor egy céget vesz éppen 27%-os áfát, így van. Tehát ezt nem lehet így magam előtt jönni. A másik pedig, hogy lehet, hogy Budapesten annyira nem lesz ez meglepő, de egy szombathelyi ember utazik 30 kilométert és mosogatásért kap 10-11 eurós órabért, ami 3-4 ezer forint, ez általában nettó. Mindenfajta szakképesítés nélkül Szombathelytől 30 kilométerre havi 1500 eurót lehet keresni, és 14-szer, mert ugye ott van nyári, meg van téli juttatás, tehát 14-szer kapnak az emberek fizetést, a gyári munkások is egyébként 14-szer kapnak fizetést, úgyhogy hát én azt gondolom, hogy
az ország vezetőinek inkább arra kellene nagyon sok energiát fektetni, hogy nem hogy közeledtünk Oroszországhoz, hanem mondjuk egy tőlünk szomszédos Ausztriához hogyan próbálunk megközelíteni. Nem kerültünk egyébként közelebb, hanem még távolabb kerültünk, illetve sok magyar amfitársunk úgy került közelebb Nyugat-Európához, hogy fogta magát és elköltözött. De hát a mi kalandvágyók meg itthon maradtunk. Tehát én azt gondolom, hogy azok is lehet kalandvágyók, akik elmentek, de az igazi kalandvágyók itthon maradtak. És van is benne részünk, sajnos. Jó, ha már Mészáros Lőrinc szóba került, akkor beszélgessünk Matolcsi Ádámról. Matolcsi Ádám autói a korábbi garázsban, írja az átlátszó.hu. Matolcsi Ádám Porsche gyűjteménye parkoló helyet váltott, és a millenáris mély garázsba költözött. A négy autó becsült értéke összesen 60-70 millió forintra tehető. Matolcsi megerősítette a hírt, mind a négy Porsche 911 valóban az ő tulajdona. A Porsche gyűjtemény átköltöztetésének okát egyszerű anyagi megfontolásokkal magyarázta. A millenáris parkolóban ugyanis olcsóbb az autók tárolása, mint a korábbi helyen volt. Az üzemeltető ártáblája szerint a vállalkozó cég által használt bérlet havi 42.000 forintba kerül áfával autónként, amely a négy autó esetén havonta 168.000 forintot jelent. Még egyszer mondom, a négy autó becsült értéke összesen 60-70 millió forintra tehető. Erre van az a klasszikus vicc, ugye, hogy nem gyújtott rá és összespórolta valószínűleg. Viszont most, hogy meglegyen vagy meg is tartsa az autókat, ezért gondolom azért költözött olcsóbb garázsba a négy Porsche. Én egy 10 éves Citroennel járok, most már 10 éve. Tehát akkor volt új, de úgy, hogy a banké volt, akkor még nem az enyém. Aztán körülbelül háromszorosát éri most az autó, vagy bocsánat, háromszorosát fizettem ki az autóért, mint amit egyébként ért, amikor megvettem újonnan, vagy próbáltam megvenni újonnan. Úgyhogy szerintem így jött össze ez a Porsche, hogy nem gyújtott rá évekig, és összespórolta a cigiből. Hát én azt gondolom, hogyha egy normális országban élnénk, akkor a nyomozó hatóságoknak lenne feladata több embernek az ügyeivel, gazdagodásával foglalkozni. És éppen most írtuk meg azt a feljelentést, ami azzal foglalkozik, hogy a Matolcsi Ádámék hogy nem kivették a pénzüket az éppen csődbe került bankból, amit az édesapjának az unokatestvére, ha jól mondom, Szemerei úr vezetett, és hogy nem, mielőtt még a Magyar Nemzeti Bank felügyeleti biztos rendelt volna ki ehhez a pénzintézethez, kivették a családtagok, illetve a rokonok a pénzüket abból a bankból, hiszen nyilván a pénz vagy a felügyelet kirendelését követően ezt már nem tehették volna meg. Tehát benn maradt sok embernek nagyjából 30 milliárd forintja ennél a banknál, de a jól informáltak pedig kivették a pénzüket. Hát például az így kimenekített pénzekből már lehet egyébként luxusautókat venni több 10 millió forintért. Tehát én azt gondolom, hogy ne kössünk, vagy hát köthetnénk fogadást, de elveszítenénk. Hát nagyjából biztosan tudható, hogy az ügyészség majd mit fog reagálni erre a feljelentésre. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ha majd lesz egy rendszerváltás 2022-t követően, akkor talán az új felállású nyomozó hatóságnak lesz bőven feladata a fideszesek ügyeivel. Igen, valószínűleg évekig fog tartani ez a dolog, mert elég sok ügy van. Már csak egyenként is, tehát már csak a Matolcsi család ügyeinek a felgöngyölítésére. Szerintem egész nyomozó hatóságot kell egy pár száz főst, hogy végignézzék, hogy hány bankot, meg én nem is tudom, hány épületet, meg hány festményt, meg hány céget, és hogy micsodát még? Bútorgyárat, és akkor valószínűleg egy nagyon hosszú felsorás lenne, és a következő másik még sokkal nagyobb, az a Mészáros Lőrinc, és ahogy hát egészen elképesztő tényleg, és de inkább itt is ez a cinizmus, tehát hogy van valakinek négy Porsche-ja, miközben tényleg itt a lakosság döntő többsége azon kepeszt, hogy mondjuk ki be tudja fizetni a lakbért, vagy a devizahitelt, vagy a gyereknek tudja venni egy új cipőt, addig a kollega ura négy Porsche-ját átköltözteti, mert tud rajta spórolni 20.000 forintot. Tehát hogy ez egészen elképesztő, hogy milyen magasságokban vannak ezek az emberek, és hogy mennyire lenéznek mindenkit. És hogy az is az elképesztő, hogy egyszerűen ezt még el is mondják. Tehát szerintem ez a mondat, hogy én azért viszem át a négy Porsche-mat, mert azon keresek még 20.000 forintot, vagy nem tudom, 40-et, nem tudom, mi volt, az tényleg
mikor más mondjuk 120 000 forintot keres egy egész hónapban nagyon komoly munkával. Nem is tudom, hogy hova tenni ezt, de nyilván az ő köreikben, ahol ilyen milliárdok rohangásznak a vacsoraasztal körül, hát ezek nem tételek, de egyébként hát jó, de tétel, úgy látszik, hogy tétel, mert hogy tényleg arra vitték, hát nem tudok, őszintén szóval nem is tudok erre mit mondani. Nekem, mikor a Matolcsi meg a Mészáros neveket hallom, akkor mindig ilyen, beugrak ilyen nevek, hogy Al Capone, vagy Lucky Luciano, tehát valami ilyesmi. Egyébként, amit Ceglin Csaba mondott erről a Mészáros Lőrinc lemegy krumpit venni című sci-fi-ről. Szóval furcsa, mert most jön a veszőparipám, hogy talán már unnak néhányan, de ennek az országnak volt 32 éven keresztül egy olyan vezetője, aki valóban lement mondjuk szőlőt venni a boltba. Legalábbis ezt mondják, de mindent tudom, amennyire el tudom képzelni róla. És azt hiszem, egy Szokor rádiója volt, televíziója egyáltalán nem. És a halála után, ugye a szolgálati lakása volt, semmiféle ingóság, meg ingatlan. Annyi, amit különböző ilyen protokoll látogatásokkor kapott ajándék tárgyakat, azt az özvegye elárvereztette, és aztán különböző áruházaknak lett kiutalva a pénzt. Tehát ennyi maradt azután a vezető után, aki 32 évig vezette ezt az országot, Kádár Jánosról van szó, ezt gondolom mindenki tudja. És akkor itt ez a Matolcsi gyerek ezekkel a tizenvalahány milliós autóparkjával, meg a Mészáros, meg ezek a natúrbűnözők. Hát szóval tényleg elképesztő. Úgyhogy erre nincsen is szavak. Ők nem mernek boltba menni. Hát nem tudom. Jó lenne egy időutazást valahogy összehozni. Tehát, hogyha visszamennénk 2009-ben mondjuk, és levetítenénk azt, ami a mai Magyarországon van, hányan sírták volna el magukat. Gondoljuk vissza az akkori fejünkkel, tehát hogy tényleg itt nem Al Capone. Al Capone egy stílusos gazember volt. Ezek tehát még az sincs. Ezek annyira gagyik, annyira félelmetesen szánalmas a Matolcsi, a Mészáros és az összes. Tehát, hogyha tényleg ezeket elénk rakják 2009-ben, hogy ezek lesznek azok a figurák, akik valakik lesznek ebben az országban, elsírjuk magunkat. És most is ennek a hírnek a kapcsán is bennem egy dolog ragadt meg. Ugyanabból az autóból négyet. Mennyire kell hülyének lenni? De most őszintén. De legalább venne akkor egy másikat, vagy én. Nem, ugyanabból négy, és azon vesződik, hogy hogyan költözteti egyik helyről a másikra. És itt beugrik az, hogy sokan mondják, hogy ja, jól laknak, és majd akkor nem kell nekik már annyi pénz, mert nem fognak lopni. Nem. Nem, ezeknek semmi nem elég. Amikor még kicsit azt érzik, hogy ott van még valami, amit zsebre lehet vágni, már tömik is bele a zsebükbe. El kell menni felcsútra, körül kell nézni. Az egy olyan terület lesz, hogyha vége lesz egyszer ennek a világnak, hogy ott egy rezervátumot kell majd csinálni. És oda elvinni az óvodásokat tényleg, meg mindenki más, hogy nézzétek meg, hogy még egyszer ebbe a zsákutcába nem sétálunk bele. Még egyszer egy gázszerelőből nem csinálunk nemzeti milliárdost. Matolcsi György egyszer egy sajtótájékoztatón az a büszkélkedett, hogy ez az igazi Hungarian package. Úgy látszik, hogy ez a négy Porsche is egy package-nek a része. Ez a családi package. Szomorú és nagyon tragikus az egész történet, és amit az előzőekben mondtak itt a felszólalók, teljesen egyetértek. A legnagyobb baj az, hogy ma Magyarországon, ugye az előbb hírben arról beszéltünk, hogy itt 100 000 forintokat sem keresnek néhányan. Miközben mások milliárdokat, a 100 000-nek a több százezer szeresét rakják el különböző formában a zsebükben, és az emberek fel sem fogják ezeket a számokat. Ez a tragikus az egészben. És ezért tudják ezek az emberek ezt megcsinálni. És akkor az utolsó hír a mai fórumhoz egy kicsit a fiatalokról is kell, hogy szóljon, én azt gondolom, közeledvén a ballagási időszakhoz, és én szerintem van remény még talán, vagy legalábbis a remény hal meg utoljára. A következő hír az Edulányról van. Eddig 27 középiskola végzősei csatlakoztak az idei kézenfogva ballagunk akcióhoz.
A diákok arra kérik családtagjaikat és barátaikat, hogy egy-egy virágszál vagy csokor árát jótékony célra fordítsák. Tavaly 3 millió forint gyűlt össze ebből az összegből fogyatékossággal élő és megváltozott munkaképességű fiataloknak segített megfelelő munkahelyet találni a kezdeményezést elindító alapítvány. Tamás? Igen, miközben mások 4 Porsche-t vásárolnak és különböző parkolóhelyeket keresnek, hogy minél olcsóbban lehessen tárolni, eközben fiatalok azon vannak, hogy például egy ilyen támogatandó, és ez egy nagyon szívhez szóló akció, amit én nagyon remélem, hogy az idei évben és minél több iskolában tudnak propagálni. Ez lenne egyébként az a fajta alapérték, ami mondjuk az elmúlt időszakban nagyon hiányzik, ez a szolidaritás. És ezt én szakszervezeti vezetőként is mondom, hogy az elmúlt időszakban sok helyen, sok minden történt, és néha-néha inkább becsukjuk a szemünket, mint sem azt, hogy nagyobb figyelmet fordítsunk azokra az elesettekre, családokra, gyermekekre, különböző betegségben szenvedőkre, miközben mások pedig vödörszámra eszik a kaviárt. Ez a hír is azt példázza, hogy vagy talán jó irányba megyünk azért összességében, annak ellenére, hogy ilyen zorda jelen. Ennek a rendszernek, ami a megosztásokra épül arra, hogy egymás ellen hangolja a társadalom tagjait, a legnagyobb ellensége a társadalmi szolidaritás. Hogyha ez erősödik, hogyha ezt közösen át tudjuk vinni, hogy felelősséggel tartozunk egymásért, akkor el fogunk jutni egy olyan társadalomba, ahol nem lesz szükség ilyen akciókra, mert nem lesznek olyan emberek, akiknek kegyelemkenyérre van szüksége, vagy pedig olyan jellegű adományokra, ami a puszta létfenntartáshoz szükséges. Igen, én is azt gondolom egyébként, hogy itt már szó volt arról, hogy ez az Orbán kormány ilyen módszerekkel, tehát urnák segítségével nem lesz legyőzhető. Ez bármennyire szomorú, de így van. Én tudom, hogy kicsit pessimistán fogalmaztam, de ez így van. Tehát ezek a bűnözők nem fogják hagyni, hogy békésen leváltsák őket, mert nagyon pontosan tudják azt, hogy ennek börtön lenne a vége, vagy még rosszabb, lincselés, vagy akármi. És ezekre a kisebb akciókra van szükség arra, hogy előbb-utóbb a társadalom így hát valahogy így kirekesszen magából ezt a bűnöző társaságot, és talán akkor valamennyire az ország is magához tér, és változás lesz, mert egyelőre én nagyon-nagyon sötéten látom a jövőt. Én ebben szintén szóval sokkal pozitívabb vagyok, ugye mi... De mert ugye mindig mondják, hogy Magyarországon, hogy a magyarok azok nem foglalkoznak egymással, meg nem szolidárisak, meg nem segítünk egymásnak, meg ja Istenem. De én nagyon sokat járom az országot, vannak ugye vidéki szervezeteink is, meg ha nem lennek akkor is, de vannak, és ugye látogatjuk, és eleve azzal foglalkoznak, de nem csak ők, hanem nagyon sokan mások is. Hogy igenis segítsék a másikat, így vagy úgy. Rengetegen látjuk, hogy nincs is semmiük, tényleg. De akkor hétvégenként összejönnek, és valaki tud hozni egy kis húst, az húst hoz, aki zöldséget, van, akinek csak lábosa van, de tényleg, van, aki tűzifát hoz, és akkor főznek egy ebédet, de nem maguknak, hanem másik húsznak. És ilyen sok van. Tényleg sok helyen sokan csinálják ezt, ki szervezett formában, ki csak saját baráti társaságban, pártoknak a tagjai, vagy egyesületeknek a tagjai. Szóval én azt gondolom, és egyébként jobboldaliak és baloldaliak is. Tehát én azt gondolom, hogy ez az ország alapvetően nem egy ilyen gyűlölködő és egymást utáló ország. Az egy más kérdés, hogyha egy bármilyen politikai erő mondjuk elkölt 100 milliárd vagy 1000 milliárd forintot arra, hogy a társadalmat összeugrassza, és erre még időt is szán, tehát jó hosszasan megdolgozza, akkor sajnos azért összetudja ezt a dolgot
keverni, össze tudja az embereket, még a családokat is ugrasztani, és el tudja hitetni, hogy mi nem foglalkozunk a másikkal, hogy a másik oldal az biztos maga a sátán. Én szeretném azt hinni, hogy a másik oldal az nem a sátán, bár politikusokról ezt azért biztos, hogy valahol ott vannak a sátánnak a trónja környékén, de hogy én azért Magyarországgal és a magyar néppel szemben én mindig elképesztő pozitív vagyok, mert valahogy mindig azt látom, hogy igenis ebben az országban van együttműködés, és a kis közösségekben, vagy akár nagyobb közösségekben is igenis működik ez. Az egy más kérdés, hogy nem mindig van megmutatva, és sokszor csináljuk azt, hogy azon rágódunk sokat, hogy ami nem jó, és nem látjuk meg, ami jó. Mert az valahogy nem is kerül be a híradóba egyébként, se egyikbe, se másikba, mert mindig megmutatják, hogy megölték, felrobbantotta, fölkoncolták, elütötték, jön a hurikán, jön az aszály, de ezeket a kis emberi gesztusokat, vagy nem is olyan kis emberi gesztusokat sajnos nem mindig emeljük föl, pedig sok van belőlünk, mint például ez a hír is. Én úgy látszik, jó fiatalokkal vagyok körülvéve otthon, mert én látom a fiatalokban a szolidaritást. És egyre inkább látom, és ugyanállóan működik egy gyermek és ifjúsági önkormányzat, akik 12 éves kortól 20 éves korig foglalja magába azokat a fiatalokat, akik nem feltétlenül az iskolai versmondó versenyen szerepelnek mindig, vagy nem feltétlenül ők a legjobb tanulók, vagy adott esetben ők a leglegek az iskolában, hanem azok, akik szeretnének tenni a környezetükért. És én hál' Istennek ilyen fiatalokkal vagyok körülvéve, és náluk látom már ezt a szolidaritást. Lehet, hogy éppen mondjuk a virágot megveszik a ballagásra az aktuálisan ballagóknak, de attól függetlenül ők érzem, hogy szeretnének tenni, és én szerintem így jó helyen vagyunk itt a 15. kerületben, és a fiatalok is jól vannak ott a kerületben nálunk, és én mindent köszönök nekik, hogy ennyi erőt adnak nekem, mert azért ez amit most csinálunk, akár itt, akik ülünk az asztal körül, vagy akár akik itt vagyunk, szerintem nélkülük nem menne, hogyha ők nem adnának nekünk erőt, úgyhogy én köszönöm a fiataloknak, és én bízom bennük, hogy ők itt maradnak kalandvágyból, aztán majd meglátjuk, hogy reméljük, hogy nem kaland lesz az ő életük itt Magyarországon, és én nem szeretném azt megérni, hogy az utolsó megkapcsolja le a villanyt. Mi itt születtünk, itt élünk, és én itt is szeretnék maradni. Én azt gondolom, hogy a szolidaritás nélkül elvesztünk, vagy elveszünk, és az én személyem is jó példa arra, hogy ha nem vagyunk egymással szolidárisak, és ezért köszönettel tartozom a szolidaritásnak is, illetve egy-két ellenzéki pártnak, tehát azokat, akik a Fidesszel szemben föllépnek, azokat megpróbálják egyesével levadászni, erre talán én is jó példa vagyok, és én nézem ezt a szolidaritást, hiszen Székely Sándorék is meghívtak erre a fórumra, délelőtt a DK-m ajánlásán voltam, egyébként meg az MSZP tagja vagyok, és rajta vagyok az EP listáján a DK-nak. Ugye szoktam mondani, hogy elvált szülők gyermeke vagyok, és most már rájöttem, hogy a DK az anya, és az MSZP meg az apa, és remélem, hogy a testvérek. És majd remélem rájön az apa, hogy egy rendes fiút nevelt idővel. De én azt tényleg köszönöm, hogy sem engem, sem a családomnak a kezét nem engedték el abban a nem túl egyszerű időszakban, amikor éppen el voltam zárva a szeretteimtől. Úgyhogy tényleg ez a szolidaritás megpróbálják belőlünk kiülni. Én azt gondolom, hogy a Fidesz az gyakorlatilag egy ilyen vallási szektát alakított maga környékén, amit nem a szolidaritás, nem a szeretet tart össze, hanem a vezérnek a kiszolgálása. És ezzel szemben egy picit nehéz fölvenni a harcot. Két gondolatot mondanék el, hogy nem tudom, valamelyik ötök mondta, hogy ha visszamennénk 10 évet az időben, akkor hogyan tekintenénk erre az elmúlt 10 évre, és a Sándor szokta mondani ezt a példát, hogy az elmúlt mondjuk 9 évben mind a békákat ilyen nagyon lassú, folyamatosan melegedő vízben jól megfőzték, így nem ugrottunk ki a lábosból. Úgyhogy ez ellen is valamit tenni kellene, mert lehető legrosszabb irányba mentünk el, így elfogadtuk azt a közeget és azokat a viszonyokat, amiben bent vagyunk. A másik pedig, hogy hát az ellenzék nincsen túl jó állapotban, ez talán a tavaly tavaszi választási eredmény is bebizonyította, de az igazán jó megoldási javaslatok nélkül, igazándiból vezérek nélkül maradt ellenzék is, kapott több millió szavazatot az emberektől. Többen szavaztak a nem Fideszre, mint magára a Fideszre. Mi lenne akkor, hogyha egyébként az ellenzék összeszedné magát, programot adna,
Ugye nekem van egy olyan elképzelésem, hogy alkotmányozó nemzetgyűlést kellene csinálni, és abban kellene vitát folytatni, hogy mi legyen az új alkotmánya az országnak, hiszen ami most van, az szintén nem szolgálja a társadalom többségének az érdekét. Tehát mi lenne, hogyha az ellenzék összeszedné magát értelmes vezetők programmal, illetve azt megcélozva, hogy hogyan kellene betemetni az árkokat, hogyan kellene megbecsülni a bérből, fizetésből élőket. Tehát mi lenne, hogyha még igazi programot is tudnának adni az ellenzékiek, akkor mondjuk talán 2022-ben magunk mögött tudjuk hagyni a Fidesz által akkor már 12 éve uralt országot, és én azt gondolom, hogy az igazán nehéz feladat majd azt követően fog eljönni, és most is látszik egyébként a kerületi önkormányzatokban, hogy milyen viszonyok vannak. Tehát azt, hogy a fideszesek nem engednek egy kerületi önkormányzatba egy költségvetést elfogadni, csak azért, mert ha nekik rossz, akkor dögöljön meg mindenki egyébként abban a kerületben, hát ezért jól mutatja a viszonyokat, úgyhogy az igazán nehéz munka majd a 2022 utáni időszakban fog elkövetkezni, meg addig is hadd kérem, hogy a Sándorék is és a társai jó sokat dolgozzanak értünk. És mi is páron majd próbálunk ebben részt venni. Hát tudunk azt lehet tudni, hogy tudunk és szeretünk is dolgozni, azt hiszem, de se akár, hogy ezt bármikor aláírja. Akkor én most adom neked a mikrofon, de ezt meg egy picit kérem vissza. Ennyi volt a fórum. Ja, ez egy jó egy órás beszélgetés volt. Remélem, hogy akik itt voltak, élvezték ezt a kis beszélgetést. Aztán jövőre ugyanitt folytatjuk, reméljük kicsit jobban, boldogabban, még boldogabban ennél, és akkor átadom vissza a szót, vagy visszaadom a szót a Sándornak, mert ő még szeretne egy-két mondatot mondani itt a végén. Igen, én tényleg csak egy-két mondatot. Nagyon-nagyon szeretném megköszönni a fórum résztvevőinek, hogy eljöttek. Nekünk nagyon nagy megtiszteltetés dolgozni veletek, akár Szombathelyen, akár fesztiválokon, akár a szakszervezeti munkában, akár a 15. kerületben, akár újságírás közben. Mi tényleg nem vagyunk egy olyan, nem tudom, nagy politikai szervezet, nem vagyunk egy óriási tömegbázissal rendelkező szervezet egyelőre, de őszintén szóval 7 éve, vagy 2011 óta dolgozunk azért, hogy az országban megváltozzanak a dolgok, és nem feltétlenül csak politikailag, hanem tényleg abban, hogy legyünk egymással közvetlenek, szolidárisak, és tényleg ne az ellenséget próbáljuk látni egymásban, hanem a barátot. És tényleg voltak a szolidaritás mozgalomnak elképesztően nagy és komoly pillanatai is, voltak ennél sokkal rosszabb pillanataink is. Én azt gondolom, hogy ez a mai nappal ezzel a, hogy ezt a rendezvényt meg tudtuk szervezni veletek, ez az egyik legjobb pillanata az elmúlt 5-6 évben, úgyhogy köszönöm szépen, és mindenkinek nagyon-nagyon jó munkát kívánok az elkövetkezendőkre, és biztos vagyok benne, hogyha még sokkal több ilyen ember lesz, aki dolgozik itt a bal oldalnak, mint akik itt az asztal mögött és egyébként természetesen előtt is ülnek, akkor minden sokkal egyszerűbb lesz, és nem lesz megvalósítatlan az a 2022-es váltás. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok bennünket, és hogy eljöttetek, és zárásra csak azt akarom mondani, hogy most a fórumnak vége van, nem sokára elkezdenek a zenekarok hangolni, és aztán 3-6-tól elkezdődik a könnyű zenei program. Addig is érezzétek magatokat jól, itt van a zöld pardon, lehet focizni, ugrálni, beszélgetni, lehet inni, enni, és transzparenst készíteni. Aki transzparenst készít, azt ott abban a sarokban lehet. A legjobb transzparensek közül este a Hidegbe Csodások koncertje előtt sorsolni fog, vagy meg fogjuk mondani, hogy ki nyert, és a értékes eseményeket lehet nyerni, hirdetési csodások, pólót, egy kis sört, ilyesmit, úgyhogy várunk benneteket ott abban a sorokban is. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek még egyszer.